Hajrá! Frankizon színpadon nyaltam fel, szóval... Ígyunk, ne? Ez így jobban be lesz rúgni. Még csak egy aki még Ne, én ma sokat ittam ahhoz. Megdobtam a gatyámat. Utána Morgan, akkor én. Aztán nem tudták, kérhetem, vegyél már föl. Így áll, te is. Most kurva jól érzem magam. Belefejelni a sört. Láttam magam, hogy rögök, mint egy hülye! Kinek van egy szeppéje? Nekem, Majta! Nem, csak kurvára kijött az alkoholban.